Köszöntök mindenkit, 8-at ütött már az óra, vár benneteket a Tóra, Megyeri Jonatán vagyok. Az előbb megpróbáltam bejelentkezni, a késés oka az volt, hogy próbáltam bejelentkezni, de valamiért nem működött az adás, és még úgy látom, hogy most sem olyan egyszerűen működik, de most már itt vagyok, most már minden jó. Szóval az előbb próbáltam bejelentkezni, egyszerűen csak darál, de nem történt semmi, úgyhogy elnézést ez a késésnek. Mindenkinek szép estét kívánok, 8 óra van, Megyeri Jonatán vagyok. Vár benneteket a Tóra, 8-at ütött már az óra. Jó estét kívánok Steve-nek, Péter, Zoltánt, Andrást, már nem vagyok egyedül, jó estét kívánok Zsuzsannának, szeretettel köszöntök mindenkit, aki most csatlakozik. Szóval a késés oka az volt, hogy elkezdtem egy bejelentkezést, de valahogy nem működött a rendszer, remélem, hogy igazam van, és tényleg nem működött, és nem pedig ott azt a bénázáshoz, az fennmaradt itt esetleg a Facebookon, ezt most mindjárt csekkelem, hogy ugye nem, ugye az a bénázás az nem... Ugyanaz a bénázás az nem ment, de nem, úgy látom, hogy talán az, talán nem. Szép jó estét kívánok mindenkinek, jó estét, szeretettel köszöntelek benneteket. Még egyszer csekkolom, mert egyszerűen idegesít, hogyha ha valami tökéletlenül működik. Nem tudom, hogy oké. Úgy látom, hogy minden a legnagyobb rendben van. Azt kezdtem el mondani az előző ilyen elbénázott bejelentkezésem alatt, hogy holnap este beköszönt Adár hónap, a legvidámabb hónap a zsidó kalendáriumban. A Talmud úgy fogalmaz, Misha Nichnas Adár, Marvin be Simcha, ahogy megkezdődik Adár hónapja, úgy lehet fokozni az örömöt, sőt, fokozni kell az örömöt, ezt a Shulchan Aruch törvénybe is iktatja. Adár hónap az egy szerencsés hónap a zsidó nép számára, ugye Eszter könyvében olvasható csodás megmenekülés a potenciális holokausztól a időszámítás előtti 5. században, ez bizony Adár hónapban történt, amiről Eszter könyvében olvasunk, tehát Purim ünnepét emiatt ünnepeljük, ez majd idén másfél hónap múlva lesz csak, mert idén két Adár hónapunk lesz. A héber naptár különlegessége, hogy idei év a szökőév, és a szökőévben egy extra hónapot iktatunk be, szóval két Adár hónap lesz. Erről sokat beszéltem már, úgyhogy most nem fogok ezzel időt tölteni, a héber kalendárium rejtelmei és tudnivalók a héber kalendáriumról, hanem inkább köszöntöm Zoltánt, jó estét kívánok Gyorgynak, Mártának, Frigyesnek, Jánosnak, Zsoltnak, Levinek, Józsefnek, Editnek, Kornélnak, Ábelnak, itt van a Kemény Mag, itt van Laci, itt van Tarzan, itt van János, Robert, Sándor, Attila, Tímeák, különböző Tímeák és Katalinok vannak még itt, szóval mindenkinek szép estét kívánok, remélem, hogy jól vagytok. Érkezett egy kérdés, pontosabban egy nagyon megható történetet írt le valaki, egy nagyon személyes és megható történetet, amit természetesen a diszkréció miatt nem fogok most megosztani, vagy nem fogok és nem tudok megosztani veletek, de ha jól vettem ki, akkor a történet lényege az mégiscsak az, hogy hogyan kerülhető el a harag, hogyan kerülhető el a gyűlölet. És hogyan kerülhető el a harag, hogyan kerülhető el a gyűlölet. Ugye néhány, talán múlt héten vagy egy-két hete beszéltem erről a témáról, jelesül arról, hogy a harag az tulajdonképpen a zsidó felfogás szerint a gyűlölet, a harag, a bosszankodás, a mérges, ha valaki mérges, a méreg, az tulajdonképpen az egyik legtoxikusabb, csak hogy ilyen szóval szót magyarázzunk, az legártalmasabb és legnegatívabb tulajdonság talán, ami csak van, mert aki dühös, aki dühös, aki haragos, az tulajdonképpen ez olyan, mintha kijelentené, hogy nincs Isten. Mert ugye a logika az a következő, hogy ha valamiért bosszankodsz, bármiért is legyen, amiért amiért haragos vagy, mérges vagy, vagy bosszankodsz, akkor tulajdonképpen nem teszel mást, mint elismered azt, hogy, vagy mintha elismernéd azt, hogy nem Isten irányítja a világot. Ha az ember elismeri azt, és az ember nem veszíti el szem elől azt a tényt, hogy a világot Isten irányítja, akkor nincsen miért bosszus legyen, nincsen miért haragos legyen, nincsen miért mérges legyen, mert bármi, ami történik, az Isten akaratából történik. Ezért fogalmaznak úgy a bölcseink, hogy a harag az a legnegatívabb tulajdonságok egyike, ha nem a legnegatívabb tulajdonság, hiszen egyenesen az Isten hittel szembeni tulajdonság. És ugye múlt héten említettem, vagy amikor erről beszéltünk legutoljára, említettem, hogy hát a haraghoz kapcsolódóan hogyan küzdheti le az ember a haragot, vagy a mérget, és akkor azt mondtam,
és az állításomat fenntartom, hogy lelki gyakorlattal lehet leküzdeni az ilyesmit. Tehát gondos odafigyeléssel, hogy az ember hogyan viselkedik, hogy, hogy megszabni, vagy mi is a jó szó, uralni, uralkodni az embernek a saját természetén. Előttem van a Nachmanidesnek, a Rambánnak, Rabbi Moshe ben Nachman Rabbi, Rabbi Moshe ben Nachman Rabbi, aki a 13. században él Spanyolországban, Rabbi Moshe ben Nachman, egy nagyon híres rabbi volt, sőt, 12. század végén született, 1195-ben született Spanyolországban, Gerona-ban, Spanyolországban, és aztán el kellett meneküljön a Szentföldről, vagy pardon, a spanyol honból, hátrahagyva az egész családját, el kellett menekülni, és Szentföldre érkezett, és ott telepedett le, ott is halt meg, de úgy, hogy a családja távol maradt Spanyolországban. Soha nem látta többet a gyermekeit, nem látta többet a feleségét, amikor el kellett meneküljön. Moshe ben Nachman Rabbi, akit a neve kezdői betűjé alapján Rambánnak hívunk. Rambán. Nem összetévesztendő Rambánmal, aki meg Rabbi Moshe ben Maimon, Moshe ben Maimon Rabbi, aki egy kicsit korábban élt, pardon, úgy nagyjából az ő kortársa volt, szintén spanyol származású. Most a Rabbi Moshe ben Nachman, tehát a Rambán írt egy levelet, egy híres levelet a fiának, egy híres levelet írt a fiának, aki még egyszer Spanyolországban maradt, és Akkó városában élt Izraelben, a Szentföldön, a fia pedig Katalóniában, a fiát Nachmannak hívták, és a Nachman nevű fia, aki ugye nyilván a nagyapjáról kapta a nevét, ő maradt Katalóniában, Spanyolországban, és írt egy levelet, és ez a levél ez fennmaradt a mai napig, és nem csak, hogy fennmaradt, hanem ezt a levelet